Az 1000 mindig is többet jelentett egyszerű mennyiségnél. Az 1000 a teljesség, a nagyság, a mérföldkő kifejezése. Nem véletlen, hogy 1000 éves országunkról beszélünk, hogy 1000-szer köszönünk meg valamit, amit nagyon meg szeretnénk hálálni, vagy hogy 1000 jó kívánságot adunk tovább. Most pedig elérkeztünk ide. 1000 ember iratkozott fel a csatornára. Ez a YouTube-on a belépőszint ahhoz, hogy a csatorna valóban közösségé váljon. Persze, vannak, akik milliókhoz szólnak, de minden nagy közösség az első 1000-rel kezdődött. Ez a szám tehát most sokkal több puszta statisztikánál, ez egy üzenet. Az Andrews City Life felkerült a YouTube térképére. Egy csatorna, amely nem csak videók gyűjteménye, hanem egy találkozási pont, ahol most már több mint 1000 ember közös szenvedélye találkozik. De honnét is indult az egész? Ebben a videóban őszintén kendőzetlenül fogok beszélni a csatorna indulásáról, a céljaimról, valamint arról is, hogy milyen nehézségeket éltem meg a videó készítése során. Stílszerűen 1000-szer kifejezve köszönetemet, hogy ennyien iratkoztatok fel a csatornára. Ez az Andrews City Life 1000 feliratkozós köszönő videója, tartsatok velem! ...2023. november 1-e, a nap, amikor az első City Skylines 2 videómat felraktam. Már évek óta érlelődött bennem a gondolat, hogy szeretnék gamer csatornát csinálni. Elvégre gyerekkorom óta játszom. Kezdtem a stratégiai játékokkal, Dune és Warcraft, majd 100 órákat töltöttem el a SimCity különböző változataival. Lényegében a játék az egész életemet végigkísérte, így mostanra több mint 35 éves gamer múltat tudhatok magaménak. Ez bizony így kimondani is sok. Eljött azonban az a pillanat, amikor már szerettem volna megmutatni is ezeket a játékokat, és úgy gondoltam, hogy már van annyi tudásom is ezekben, amit érdemes lenne átadni. Kicsit ahhoz tudnám ezt hasonlítani, még ha ez a sport igen távol áll is tőlem, amikor valaki futballistából edző lesz. Na meg persze egy bizonyos életkor felett, sokaknak, így nekem is a 40-hez közeledve jött ez el, egy-két dolgot átértékelsz magadban. Persze, nagyon szeretek tanítani, de már ezredszerre elmondani azt, hogy a főkönyvi számlának tartozik és követel oldala van, vagy beszélni a gazdasági körfolyamatról, önmagában nem volt elegendő számomra. A változás igénye pedig mindenkinél máshogyan mutatkozik meg, valaki a 40 felé piercinget, tetoválást csináltat, valaki lecseréli a férjét, feleségét, én pedig gamer oldalt indítottam. Valószínűleg ezek közül ez volt a legártatlanabb lépés, amit tehettem. Ami viszont érdekes volt, hogy mégis a tanítás irányából érkezett az inspiráció, valamint a megvalósításához szükséges tudás is, bár ez utóbbit, különösen, hogyha 2023-as videóimat nézem, akkor erős idézőjelbe tenném. A végső lökést egy volt tanítványom, Balázs adta meg, aki miután látta, hogy a City Skylines 2-ről posztoltam, akkor még a normál Instámon írta, hogy legyen belőle gameplay is, ez nagyjából úgy október közepén lehet. Ez volt az egyik inspiráció, illetve nem feledkeznék meg egy másik volt tanítványomról sem, Virágról, aki pedig a Twitchre beszélt rá. Ekkoriban már én is azt gondoltam, hogy mivel annyira nagy a lelkesedésem a játék iránt, érdemes lenne megmutatni, hogyan is játszom. Egy korábbi alkalommal már beszereztem a City Skylines 2 full csomagot, szóval minden készen állt arra, hogy elkészítsem az első gameplay videómat. A minden persze erős költői túlzás, mivel korábban már készítettem belső használatra iskolai videókat, ezért legalább annyit tudtam, hogyan kell a képernyőt felvenni, meg levágni az elejét és a végét a videónak, és hogyha belenéztek a legelső City Skylines 2 videómba, akkor kb. Ennyit is kaphattatok tőle. Szóval az elején én tényleg semmit nem tudtam, vagy éppen csak alig valamit a videókészítésről, de azt megfogadtam, hogy nem fogom újra hangolni utólag egy videómat se, hiszen ez is én vagyok, illetve voltam. A kezdetekben viszonylag sokszor néztem Szabó Viktor YouTube oldalát, és ott megragad bennem egy jó mondat, miszerint minden videód legyen jobb, mint az előző. Pontosan erre törekedtem, és törekszem ma is, hiszen mindig van hová fejlődni. Kezdetben autodidakta
módon, majd a YouTube videók segítségével, újabban pedig már a mesterséges intelligencia is nagyon sokat tud segíteni nekem abban, hogy minél jobb videókat tudjak készíteni. Csatornám elsődleges célja, hogy gazdasági, stratégiai és városépítő játékokat, valamint az ahhoz kapcsolódó tartalmat mutassam be. A koncepció viszonylag korán kialakult, hétfőn City Skylines 2, szerdán gazdasági szimulációk, vagyis Tycoon játékok, pénteken pedig valós idejű, valamint körökre osztott stratégiákat mutatok be. Bár most a nyári szünetben ez a rend felborult, ősztől már minden a régi kerékvágásban folytatódik. A videók készítése során törekszem rá, hogy ne káromkodjak, hanem érthetően és szórakoztatva tudjam bemutatni ezeket a játékokat. Szerintem egyébként a csúnya beszédnek semmi keresni valója nincsen a gameplayben, főként, hogyha az nem indulatból jön, mint például egy háborús játék esetén, hanem töltelékszóként használják. Sajnos azonban nagyon elszaporodtak az ilyen típusú gameplayek, így én erre szeretnék egyfajta alternatívát nyújtani. Van tehát a csatornának egy ilyen küldetése is, hogy visszahozza az olyan gameplayeket, ahol a tartalom a játék szeretetéről, a közös élményről és az értelmes szórakoztatásról szól. Nagyon örülök neki, hogy egyre többen látjátok, ezt ti is így, akár Magyarországon, akár a világ bármely más részén, például Mexikóban, vagy akár Vietnámban vagytok. Az Andrews City Life másik célja, vagy inkább sajátossága menet közben alakult ki. Főként a szerdai szimulációknál vettem észre, hogy olyan játékokat kezdek bemutatni, ez nem volt persze tudatos, legalábbis az elején nem volt az, amikről itthon, de még külföldön is alig található tartalom. Ilyen volt például a Hotel Magnate, a szállodaépítős játék, amelyből végül 8 részes sorozat született, vagy a nosztalgikus SimCity társadalmak, amely a reszombati tartalmak között minden alkalommal több száz megtekintést ért el. Persze, ez elsőre nem tűnik soknak, de egy akkor még 500 feliratkozó alatti csatornán a 300 megtekintés már komoly eredmény, ezeket a SimCity részeket pedig rendszeresen 500-nál is többen néztétek. Egy szó mint száz, a továbbiakban is az a célom, hogy ne csak a mainstream címeket, hanem igazi különlegességeket is elhozzak nektek, akár a szerdai szimulációk, akár a K+F, vagyis a keddi frissesség tartalom keretein belül. Sok esetben egy feltörekvő indie fejlesztő ugyanis szerintem képes sokkal jobb játékot készíteni, mint a már befutott stúdiók, ezt az utóbbi évek piaci trendjei is bizonyítják, hiszen láthattuk, hogy számos nagy név, mint például a Civilization 7, vagy akár a City Skylines 2 finoman szólva sem aratott osztatlan sikert a közönség körében. Ezért továbbra is számíthattok rá, hogy feltörekvő indie címeket, különleges vagy kevésbé ismert játékokat mutatok be, olyanokat, amikről máshol alig hallottok, hát ha a gameplayek nyomán majd kedvet kaptok hozzá. Bár az Andrews City Life egy személyes csatorna, tehát én készítem az összes videót, valójában nem vagyok teljesen egyedül. Vannak, akik erkölcsi támogatással, illetve ötletekkel segítenek, illetve vannak olyanok, akik a felkonfok készítésében is részt vesznek. Szóval amikor azt halljátok, hogy Szombat. Az Andrews City Life multidéző műsora. K+F. A keddi frissesség. Tartalom az innovatív játékokhoz. akkor tudjatok róla, hogy többen segítenek benne, hogy ez az egész csatorna jól és színvonalasan működhessen, amit nagyon nagyra értékelek, és ezúton is külön köszönöm a barátaimnak, hogy támogatnak abban, hogy ez a csatorna hétről hétre minél jobb és érdekesebb tartalmakat tudjon készíteni. Tudom, hogy nem mindenkinek érthető, miért nem kizárólag a saját szakmámmal foglalkozom, de a gameplay videó készítés számomra kikapcsolódás, valami, amiben órákon át el tudok merülni, és őszintén hülyeségnek tartom azt a gondolatot, hogy a játékokból ki lehet nőni. A játékvilága rengeteget tud adni. Amikor egy várost a nulláról kell felépítened, vagy amikor egy erődöt kell elfoglalnod, az komoly kihívás, stratégia, kreativitás és öröm is egyben. Minden videómat többször visszanézem, hogy a lehető legjobb minőséget nyújthassam, és közben a csatorna eszközparkja is rengeteget fejlődött, új mikrofont, kamerát, sőt második monitort is beszereztem, hogy a tartalom színvonala egyre jobb legyen.
Ígértem, hogy beszélek egy kicsit a nehézségekről, és bizony azokból is akad bőven. Főleg, ha az ember teljesen kezdőként csöppen bele ebbe a világba, legalábbis ami a technikai részt illeti. Volt olyan például, hogy egy teljes City Skylines részt kellett kidobni, mert rossz formátumban rögzítettem a képernyőt. Volt olyan, hogy a videó például a lenti játszótér építése miatt olyan háttérzajt kapott, hogy élvezhetetlenné vált. Tartottam már a Twitchen halhatatlan adást is, igen, az pont egy Manor Lord volt, ami iránt egyébként sokan érdeklődtek volna. Ezekre egyszerűen nem lehet előre felkészülni, de ahogyan az ember egyre több videót készít, úgy egyre kevesebbet hibázik. Szóval, hogyha te is most kezdesz gameplay videókat készíteni, akkor készülj fel rá. Ezt nagy emberek, nagy youtuberek mondták, hogy az első 100 videó mindenképpen a tanuló pénz lesz, amit majd meg kell fizetni. Ez nálam sem volt másképpen. A másik oldal pedig a közönség. Arra jöttem rá, hogy szinte lehetetlen kiszámítani, mely videók lesznek sikeresek, és melyek azok, amelyek lényegében az asztalfióknak készülnek. A pozitív meglepetések között például ott van a City Bus Manager, az Old World, vagy éppen a Memoria Police, de vannak negatív meglepetések, csalódások is, például ilyen a Megakvárium, vagy akár a Blood Bar Tycoon. Ezeket a játékokat is nagyon szeretem, de ezek valami miatt nem futottak be, kevesebben nézték. Ugyanakkor azt meg kellett tanulnom, hogy sok videó csak később érik be, és a YouTube-on a siker sokszor tényleg egyik pillanatról a másikra jön, amely nem csak rajtatok, hanem bizony az algoritmus őfenségén is múlik. Bárki bármit mond, nekem még mindig kiszámíthatatlan, hogy egyes videók miért futnak fel egyik napról a másikra, de ha így történik, annak természetesen nagyon örülök. Az év elején egyébként még úgy álltam neki ennek a történetnek, hogyha 2025 végére elérjük az 1000 feliratkozót, már boldog leszek, és láss csodát, mindez már év közepére bekövetkezett. Ez pedig nem csak öröm, hanem lendületet ad, hogy tovább csináljam, hogy még jobb tartalmakat készítsek, és együtt lépjünk tovább a következő mérföldkő felé, amely összesen a 4000 megtekintett óra lesz. Ha ez bekövetkezik, az egészen biztos, hogy hatalmas streammel fogjuk megünnepelni itt a YouTube-on. 1000 feliratkozó. Ez nem csak egy szám, ez annak a jele, hogy amit a csatorna kínál, annak van értelme és van közössége. De nem szeretnénk itt megállni. A csatorna elkezd átalakulni. A gameplayek mellett így egyre több olyan tartalmat is hozok majd, ami a gaming világához kapcsolódik. Ilyen például a játékok és generációk sorozat, ahol azt vizsgáljuk meg, hogyan játszanak a különböző korosztályok, vagy éppen a csütörtöki ítélet, ahol egy-egy játékról vagy formátumról mondom el a véleményemet, legyen az a játék dicsérete, vagy éppen szavazása. A csütörtök egyébként is különleges nap lesz a csatornán, hiszen itt kapnak majd helyet a változatosabb tartalmak, mint a játékok és csillagjegyek, vagy éppen a City Skylines műhely, ahol egy régebbi sorozat folytatásaként a játékhoz kapcsolódó tippeket és trükköket osztok meg veletek napjaink legnépszerűbb városépítő játékáról. 2025. július 2-a. Az Andrew City Life csatornája eléri az 1000 feliratkozót. Ez azonban még csak a kezdet. Viszont ti vagytok, és mindig is ti lesztek azok, akik a csatorna magját alkotják, akik véleményükkel, lájkjaikkal, kommentjeikkel, vagy akár diszlájkjaikkal folyamatosan alakítjátok a csatorna történetét, és formáljátok azokat a videókat, amelyek itt születnek. 1000 ember, egy közösség. Most pedig elindulunk egy még nagyobb úton, egy olyan közös kalandon, amelyet veletek a közösséggel írunk tovább.